200 éve. Azóta sincsen jóvá téve, azóta egyre hull a vérünk, azóta magunkhoz se térünk. Azóta minden óra hosszú, azóta tart a gyilkos bosszú. Az ellenség békére vágyott, hazánk húsába belevágott, fegyvertelenségünk látán belülről is támadt a sátán. Arcul köptek, és meggyaláztak, megostoroztak és leigáztak. Elvettek minden kincset tőlünk, 7-szer is lenyúzták a bőrünk. Megszálló sereg ült nyakunkra, még a hullát is kirabolva. Idegen zsoldos lopta bérünk, itt a borunk, és szívta vérünk. Nyugalom lett hát, rend és béke, kihalt temetők csendesége. Még a sírokra is vigyáznak, mert a halottak visszajárnak, számon kérni az ősi főket, ijeszgetni a felejtőket. Népünket írtja kettős átok, kelet és nyugat jó barátok, hirdeti új úr és régi szolga, betelt már a magyarnak dolga, nem változnak ma már a határok, örök rabszolga sors vár rátok. De nincs nyugalom, és nincs béke, és a harcnak még nincsen vége. Az elárultak, megtagadtak, a megkínzottak, meggyaláztak, az arcul köptek, meggyilkoltak, akik mindenért meglakoltak, megátkoznak hóhért és bírót, országvesztőt és magyar kínzót. És visszahull a ránk szórt átok, 100 000-szer is rátok, kik megtagadtátok az eszmét, okoztátok a nemzetvesztét, kiknek hatalma, rangja, pénze épült a koponyák hegyére. Mi nem felejtjük a tartozásunk, bűnösöknek meg nem bocsájtunk, árulóknak halál lesz bére, gyilkosoknak csordul majd vére, besugóknak nem lesz kímélet, zsarnokokra sújt végítélet. Megfizetünk majd minden főért, férfiért, nőért és csekvenőért. Leromboljuk a bálványot, ki vért ivott és felélt minden. Teremtünk majd egy új világot, magyarságot és szabadságot. Hálás szemmel nézzünk az élet. Hazánkat visszanyerve végre, kik szétszórodtunk a világon. Találkozunk Magyarországon, és mire jogot vérrel szerzett, győzelmi tort ül majd a nemzet. És lesz nyugalom, és lesz béke, és a harcnak majd így lesz vége. Ezt a verset 1980-ban írta Demeter Tibor püspök, aki Amerikába disszidált. Gyerekkoromban szavaltam, és úgy éreztem, hogy ezekhez a videókhoz a kísérő szövegnek, illetve ennek az összeállításhoz semmi közük sincsen se a Baranta Szövetségnek, se a szervezőknek. Köszönet a szervezőknek, hogy ezt a 24 órás ostormenetet megtartották. Nagyon fárasztó volt, de nagyon felemelő is egyben. Köszönöm.